Sziasztok srácok, itt Hexagon. Ebben a videóban megmutatom, hogyan csinálhattok cloud gaming szervert otthon, szinte ingyen. Ahogy mondtam, ma megmutatom nektek, hogyan készítsetek otthonra cloud gaming szervert. De mi is az a cloud gaming? Lefordítva valami olyasmit jelent, hogy játék a felhőben. Ez azt akarja, hogy nem a helyi eszközünkön fut a játék, hanem egy távoli kiszolgálón, ami rendelkezik elég erős alkatrészekkel, hogy egyszerre fusson a játék, illetve közvetítse is magas minőségben. Ebben az esetben a vevőeszköz csupán egy interaktív közvetítést kap, aminek a hardware igénye lényegesen kisebb. Mi is kell az otthoni szerverünkhöz? Elsősorban szükség lesz egy legalább középkategóriás asztali számítógépre, legalább egy 100 megabites kapcsolattal. Ennél jobb már csak az, ha optikai szállal jön be az internet, és gigabites internettel rendelkeztek. Ennél lassabb internet kapcsolattal nem érdemes nekivágni. Az első program, amire szükségünk lesz, az a Playnite, link a leírásban. Ez a program teljesen ingyenes, továbbá nyílt forráskódú. Először az asztali felületet fogjuk használni, a cloud gaminghez a teljes képernyős mód lesz használatban. Ez a program magától elindítja a játékokhoz tartozó launchert, ha szükséges, így nem kell velük bajlódni távoli elérés közben. A második program, amire szükségünk lesz, a Parsec nevet viseli, szintén link a leírásban. Ez lesz az a program, ami ténylegesen a streamelést fogja végezni nekünk. Ez a program Windows rendszerű PC-kre érhető el, ezen felül webes felülettel is rendelkezik, továbbá macOS-re és Linuxra, illetve Androidra is telepíthető. Érdemes azonban megjegyezni, hogy a nem Windows alapú rendszerekre kizárólag kliens program telepíthető, ennek oka, hogy a Parsec egy kizárólag Windows-on elérhető rendszerelemet használ fel a játék közvetítéshez, ezért egyik további rendszeren sem elérhető a szerver funkció. Fontos ezen felül, hogy a Windows-os program szerverként és kliensként is tud viselkedni. A mi esetünkben 2 Windows-os PC között fogjuk felépíteni a kapcsolatot, saját tapasztalataitokat eltérő setup esetén írjátok meg kommentben. Playnite telepítésekor ki lehet választani, melyik fiókból hogyan importálja a játékokat, meg lehet oldani, hogy csak a jelenleg telepített játékokat használja fel, de lehet csatolni felhasználókat, amelyekről később további játékokat tudunk telepíteni. Ezen felül, ha nem online boltból származik a játék, hanem például régebbi lemezesről van szó, kézzel hozzá lehet adni mindegyiket a desktop módból. Beállítás utáni játékok számától függően eltart egy darabig, míg importálja őket, illetve letölti a metaadatokat. Teljes képernyős módba az F11 gombbal léptek át, ahol a kontrollereket is támogatja. Az illúzió megtartása érdekében ajánlatos a launchereket előre elindítani. A Parsec szolgáltatás használatához először létre kell hozni egy fiókot, majd aktiválni. A program telepítése után be kell jelentkezni a fiókunkba mindkét eszközön. Ha a szerver oldalról beszélünk, menjetek be a beállításokba, ott Host fül, és ott kapcsoljátok be a Hosting Enabled funkciót. Ezzel válik lehetővé az, hogy az adott PC tudja a játékot streamelni kifelé. Sávszélesség limitet legalább 15 Mbit/s sebességre állítsátok 1080p esetén. Nagyobb felbontás vagy további kapcsolatok esetén egyértelműen feljebb kell állítani. Helyi hálózatokon a sávszélesség limitet a program kikapcsolja, mert lényegében nincs rá szükség. A további beállításokkal is érdemes kísérletezni, hogy biztosan a nektek optimális teljesítményt és képminőséget érjétek el. Akkor ez lenne az a bizonyos unscripted rész, amikor kipróbálom az egészet. Másolás.
Waiting to con... Oké. Király. Na. Lehet, hogy most nem a... Jó, mindegy, hagyjuk. Melyik gombbal lehet kilépni a parsecből? Itt valamit megnyomkodtam. Elvileg van chat funkció, nice. Jó. Itt most az a probléma, hogy valamiért a GTA nem akarja vinni a dolgokat. Mert én itt vagyok benne gépedve, szóval igen, látom, hogy most te mozgatod, az megy. Próbáljunk ki meg valami más gémet. Warning, read before playing. Oké, eddig jó. Oké, király. Megnézzük, hogy... Erről van szó. Amúgy nincs delay. Tehát, hogy annyi delay van, amennyi mondjuk itthon is lenne. Szinte instant. Megnézem, hogy... Tehát most így... Nem tudom, hogy veszi a mikrofon. Szerintem OBS veszi, mert ott nincs tudsz. Tehát most így... Na, tehát hogy... Megy ez. Egyértelműen nem egy... Nvidia... hogy ruszkira van állítva a színál a cucc. Oké, I see. Amúgy... Konkrétan... Jó, hát itt megvan az a delay, ami... vagy hát a pixeleződés, ami a izéből adódik. A mizéből adódik? Tehát, hogy szétesik az egész kép néha, ugye a bitrate miatt, meg mit tudom én, de amúgy maga a delay az lófasz. Jó, mondjuk itt egy kicsit most. De amúgy játszható. Ilyen Твою мать, сука. Bocs. Hát igen, állíthatnád nagyobbra is, de mindegy. Jó ez így most. Lényegében működik az egész. Na ez izgi lesz. Főleg mivel azt pofáztam, hogy shooterhez nem ajánlom. Ops. Ó, várj, ez a izé. Ez jó, oké. Húha. Jaj, more! Meg fognak csapni. Na várja, váltsunk egy billentyű... Ahogy nem tudok billentyűgérre átváltani, I see. Igen, ezt rögtön gondoltam, hogy ki fogunk fingani. Na, közben Ati átvette az irányítást. Igen, tehát itt érdemes följebb venni a dolgokat. Tehát ilyen 25 megabit per szekre. Tehát ez így a jelenlegi performance. Helyi hálózaton megy ez rendesen, tehát én próbáltam.
Tehát ez most így Ati, tehát ne tévesszel meg. Szóval enyhén szólva szétesős a dolog. De azt is vegyük figyelembe, hogy a szerver most jelen esetben egy laptop volt. Egy 1070-es laptop, ami azért, na, enyhén szólva is nem biztos, hogy éppen megérett a feladatra 71 fokos üzemi hőmérséklettel. Most térjünk is ki az egész hátrányaira. Ami egyértelmű, hogy valamennyi késés biztosan lesz. Mivel nem a számítógép előtt ülünk, és valamennyivel több utat tesz meg az információ, visszafogottabb játékokra alkalmas ez az egész setup. Pont a késések miatt egyáltalán nem ajánlom valós idejű kompetitív játékokhoz, mint például Rocket League, Valorant, CSGO vagy bármely más e-sport cím. Ezen felül itt említeném meg a címben látható kis csillagot, ez lenne a bizonyos apró betűs rész. Ahhoz, hogy tudjunk így játszani, ahhoz kell egy középkategóriás gaming PC, illetve legalább egy úgynevezett ezres csomag az internet szolgáltatótól. Ha például mobil internetről szeretnénk játszani, legalább egy 4G képes eszköz szükséges, legjobb az 5G, de sajnos az adatcsomagok villámsebességgel elfogynak egy 1080p stream esetén, nagyobb felbontásokról nem is beszélve. Mivel ezek egyértelműen nincsenek ingyen, ezért csak annyival kell kevesebbet fizetni, amennyit a cloud gaming előfizetés nélkül megspórolunk. Érdemes még megjegyezni, hogy a Parsec program nem csak gamingre használható, szóval ha egy távoli vezérlés programot kerestek, ez további felhasználásra is alkalmas lehet. Ezzel én megköszönöm a figyelmet, a következő videóban találkozunk.